Kolibrium vagyok. Hellosztok, Nekro vagyok! Hello mindenkinek, én vagyok Atihon. Na, hát azt gondoltuk, hogy indítunk egy videósorozatot a Youtube-on. Egyelőre csak egy Survivor-t kezdünk el. És meghalt egy tehén. És még gondolkozunk máson is. Hát igen. Kezdjük És így. itt általában meghalt egy tehén, mert idegesített a hangja. Kezdjük ott. Én vágok fát. Oké, én is. Én is. Nekem az lesz a feladatom, hogy én elmegyek most szépen bányászni. Oké, próbálj meg Ti szenet meg addig építitek a házat. Rendben. Próbálj meg szenet szerezni. És nekem nem Csinálok ajánlott- craftinget, illetve workbench-et. Hol tegyem Martin? Vagyis Kolibrium. Alá, ide. És ugyebár nekem nem jó dolog creeperökkel találkozni. Hát igen, mert te azt, hogy nem ölöd meg, az is biztos. Mert ha felém jön a creeper, akkor én megütöm, de utána ő bum bum. Csak egyszer robban, de hagyjuk. Tök Ha, rossz. nálam most van elég sok fa. Na akkor... Tudom, hogy fogok bányászni. Creeperökkel. Rendben, Nekro, te merre vagy? Itt. Na figyelj csak. Csinálj magadnak csákányt, és hozz nekünk követ, sok követ. Addig én megyek felderítőzni. Vágyál ítőzni. Jó van. Igen, úgy mondom. Ez az van minimapom. Yeah. Úgyhogy el sem fogok tévedni, de leállítok egy waypointot. De úgy honnan van minimapöd? Egy haverom átküldte a gyárját. Na, akkor elmegyek szépen bányászni. Na már húsból sem lesz hiány, megöltem egy tehénet. Az tehenet te. Tehénet, gratulálok! Igen, megöltem egy tehénet. Na mindegy, hagyjuk. Én is megölök akkor egy tehénet. Még, van még két szavazást szeretnénk indítani mi is. Az első, hogy Atihun, a videósunk, milyen textúrapakkal vegye a Minecraftot. Lehet választani a Faithful közül, Vagy a Dokucraft. vagy pedig a... Igen, vagy pedig a Light Dokucraftból. Ilyen liked, high. Igen, bocsánat, High. Ez a tehén olyan szép, hogy Igen, nem a akar. High Dokucraftból. És lesz Az nem high, hanem high. T nélkül. Jó, mindegy, angol tudásom semmi, németesre vagyok. Na, az a... Nem is németes vagy meg. Halljátok, Én már elkezdek ásni és egy barlang. Oké, amúgy meg nekünk ne vágd már szavamba, jó van? Na, azt szeretném még, másik szavazás, hogy Counter-Strike-ból legyen-e bármilyenfélek is. Ilyen csata, gameplay, tehát bármi ilyesmi. Mert mi Counter-Strike-ozunk is, de sajnos mert sajnos csak törtesek vagyunk, tehát nem vettük meg Steam-en, mert még csak kipróbálás terén vagyunk. És hogy legyen-e Counter-Strike-os, hát nem is sorozat, de legyenek Counter-Strike-os részek, tutoriálok, trükkökről, Vagy és... kázi. Tehát, hogy Jó, fejezd már mondatod, Kolibrium. hogy bármiféle ilyen Counter-Strike-os dolog, bármit meg lehet írni. Szedjek klét, kell az nekünk. Na és figyeljetek, kedves nézők, legyen még Battlefield 3-as videó is, valamilyen sorozat. Igen, tehát Battlefield 3-at is Jó, lehet, de az csak izé fogja szerintem Atihun. De nekem Hát az sajnos csak én, igen. mert nekem az MV3 van meg, sajnos, meg Necrónak is, és mi ketten nyomulunk MV3-mal. biztos. De írjatok kommentet, ha valamelyikből akartok. Hát sajnos MV3-ból nem tudunk csinálni. Tehát, hogy nekem nem annyira szeret működni videóval együtt. Nekem meg olyan kurva de laggos, hogy... De Necro vissza a káromkodással. Bocsánat. Mit is akartam én csinálni? Nem tudom. Nem, Ja, bányászni. igen, bányászni. És ezt miért nem mondtad? Mit? Hát, Hát na mondtad nekem. Miért írtad, miért nem mondtad? Hát szerintem miért? Akkor ne káromkodj, mert letírt a Youtube. Szerintem ezt akkor vágjuk ki. Kivágjuk mi. Téged vágjuk ki szerintem. Ah, Az egész videózásból. Na hát most itt a chatleg botlok, nem tudom mit csináljak jelenleg. megint sérülök, jó van. Ó, megyek skeleton tölni, azt van már piros gombám, és mi lesz belőle?
Mit csinálok vajon? Nem tudom. Gombaházik mint Super Mario. Ja, lol. Gyereknek találtam lábát, Bazd meg. Gratulálok. de Hallod? úgy, hogy belefolyt a víz. Úgyhogy obszidián. Szerintem találtam szenet. Szerintem én oda le is költözök. Találtam szenet. Én meg szerintem oda le is költözök. Jó van, inkább nem. Találtam szenet, gyere ide, bányász. Ja. Se tudom, hol vagy. Azt se tudom, hogy én hol vagyok. Na hát az nagyon jó. 200 méterre az... 200 méterre a háztó. Annyit szeretnék megkérdezni tőletek, hogy azt is írjátok majd meg, hogy teleportálni szabad-e, hogy nektek... Meg hogy netán használjunk egy ilyen minimapot, meg Tumenit. Tumanit biztos lenne, napot azt használhatunk szerintem, az semmi, csak könnyít a dolgon. Ti úgy se látjátok, tehát nem a videósukon van. Viszont teleportálni most muszáj. Na Necro, szedd ki ezt a szenet. De most miattad... Áh! Szedd ki, és add nekem. Miattad belaggoltam! Lekakálom, lép ki meg be. Na, töltsém át a büdös csánk. Jön a csánk. Na. Szén. Mennyi szén? Most főszedni. Házat is amúgy lassan lehetne Tudod mit, építeni. én kiszedem a szenet, te szeded föl. Kolibri, kiszedem a szenet, te szeded föl. Ja, és még annyit mondunk, hogyha Counter-Strike-os videót szeretnétek kérni, akkor hát elsősorban az Arena City Furien szerveréről szeretnék egy videót csinálni, mert mit nem mondjak, azon már eléggé jók vagyunk, mint hárman. Legfőképpen én. Na jó. Hát, Igaz, én tegnap kezdtem, fogjuk rá. igen, hát már nem jasszoskodok, de az eddigi legjobb Találtam eredményem egy az kis dörtöt a föld alatt, úgyhogy az lehet, hogy jó. Eddig legjobb eredménye 68 kill az egyik szaron. Hogy mennyi? nem 56-16 a Furienen, zombi már megvolt a 150 Egy is, kis szén. de elég sok halállal. Egy barlang. Az jó dolog, hol vagy. Itt még van egy csomó szén, Necro, de Ó, alapból... mennyi szén! Hol vagy, Necro? Nem tudom, de találtam valami jó dolgot. Oké, hallod, Necro, adjál már 3 darab kavicsot. Mindjárt, kiszedem a vasat. Vasat. Egy. Hát az jó. Egy darab vas. Adjál követ. Adj követ, légy szíves, adj követ, légy szíves. Ennyi volt a barlang. De adj követ 3-at, 4-et, 5-öt, 6-ot, Esze. 7-et, oké. Hát ez a szülye. 8-at, Pont annyit adtam neki, hetet. na végül. Kraftoljál már nekem egy kardot, létszike. Kérhetlek. Alig van kövem, alig adtál te. Kraftol- Most szedek még. Megint Meg egy szín volt? is van itt. De inkább csak használjam a Hallod? hatákányt. Vagy Halljátok, skacok, hogy én mindig megtalálom a barlangokat, bazd meg? Bocsánat. Csalsz, hallod? Egyszerű csalással. Nézők azt úgy is, Látlak Atihun! nézők úgy is meg tudják mondani, hogyha csalsz, szóval ajánlom, ne Nem hallgass. mondok. Látlak Hol Atihun! látsz te? Látom a nevedet. Hát én meg a Ilyen- tiédet ilyen- nem, úgyhogy... Én látom a tiédet. Na mindegy. Elások hozzá, jó? Na, hát az nagyon jó. Szerintem figyelni kéne, hogy hány percnél jár a videó, ugyanis 15 percnél Igen, hosszú, Ati? még nem tölthetünk föl. Na jó. Én már viszont látom Atihunt, holott ő nem lát, mert ilyen vaksi. Sajnálom. Így született. Aha. Köcsög vagyok, mi? Na, hát szerintem itt az idő, hogy el is búcsúzzunk, mert ez már szerintem elég sok lesz. Ért is. Még arra gondoltam, hogy ha összejön a, Szia Atihun! erre a videóra összejön a, Ó, a jó édes! de ne vágj a szavamba már! Na, tehát hogyha összejön a 20 like, akkor alapból fogunk csinálni még más sorozatot is. Gondolok ebben a Terraria nevű sorozatra. Azt akartam én is éppen Kell javasolni. terráriázni is, lehet, hogy fogunk. Na. Mint hárman, vagy lehetséges, hogy én meg... Csak én meg Kolibri. Igen, de nem hiszem, mert Atihun nélkül nem annyira csinálunk sorozatot. Ja.
technikai és más problémák miatt is. Tehát hogyha összejön, igazából mi úgy gondolkozunk, hogy ha összejön a 10 subscriber, akkor Jaj, mama! valami meglepetést is fogunk nektek készíteni. Na hát, bevezetőnek szerintem ennyi legyen is elég. Sziasztok, Polybrew voltam. mit Sziasztok, dobálod? Necro voltam. Atium voltam. És Necro, nem is köszönöm. Na, hello. Sziasztok.